Searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Kira Metz. The sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt that all was lost, until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Jól megvizslattam a körmeimet most. Eddig sem volt célom végigrohanni a fősztorin, azért szeretnék mellékküldetéseket csinálni. Most nem mondom, hogy minden mellékküldetést és minden kérdőjelet meg szeretnék nézni, de bennem van egyébként az erre való hajlam is. Az volt az utolsó questünk, hogy megkerestük a hercegnőt. Milyen szép idő van. Erős széllel. Ja igen, a báróval kéne beszélnem. Erre, az a baj amúgy a fősztorival egyetlen, vagy a főküldetésekkel, az a baj, hogy tök érdekesek. Érdekel, hogy mi sül ki belőlük. Te jó, hogy honnan jön Keszek? Hallod, Keszek, haladjál már. Szóval a bár... Jaj, de most lesz az a gusztustalan küldi. Az a babás. Jézusom. Arra úgy nem vágyok. Amúgy. De most elmegyünk a báróhoz. Ha már fősztori legyen is érdekes. Végül is. Lightning strike. Mi ez a tűz? Ja, most... Azon lepődött meg? Mert nem láttam, mit írt meg. És hallottam, mit mondott. Tanulságos és szomorú történet? Ez a bárós? Hey there. Fire! Rubble everywhere. Oswin? Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. See what I can do. Hurry now, quick! Hát basszus! Ezt a bunkót. You, where do I know you from, eh? Ez be van rúgva. Right, the Witcher! Come, drink with me! Most így remélem, hogy azért meg tudom menteni azokat az embereket, hogy látom. Miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? Fucking get over here! They ran from you, didn't they? Lying! Ennek miért van ennyi élete? Lost your nerve? Na jó, nem érek én rá, de nem tudok már elmenni innen. Ó, basszus. El is buktad a ment. Jó, de basszus, hát most honnan tudjam? Várjatok.
Ez annyira irritáló, ezt úgy utálom, hogy most véletlen megállok valahol, és akkor buktam, de most honnan tudjam, hogy akkor ez bukás, vagy nem. Ez olyan idegesítő, meg ez is, hogy miért kell végignézni ezt újra és újra. Sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to have taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Szia, Nenezi. Neneze. Na. Jó, most nem fogom bukni a mentést. Menjetek, hogy itt nem lehet vágtázni a lóval, megőrülök büdös emberek miatt. Vágta. De setét van. Jó. Ó, Istenem. Tökéletesen leírtad. Ain't that simple. Most are afraid. My brother's in the state. See what I can do. Meg nem láttam egyébként, hogy az a báró, tehát, hogy így... Csak meg akartam nézni, hogy láttam a minimapon, hogy oda lehet menni, és oda mentem, de nem tudtam, hogy ez most a báró, tehát mentségemre szóljon. Na jó, hát... Jó, kifosztom már ezt a ládát. Legalább nem időre megy. Itt fel tudok menni, aha. Az ott mit csinál? Excuse me? Jaj, pacik! Fogok megfúlni. Sikerült? Szia, szongahány, jó estét! Futnak a pacik! We've a hero in our midst. The horses! Why, I'm prepared to forgive you the drubbing you gave those pricks at the crossroads. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? De amúgy részegen, hogy a fenébe tud verekedni? De figyelj már! That's enough of that. Damn. Not good. Javas mackó. We need to talk. Ja, amúgy az előbb csak akkor ütöttem, szerintem, amikor védekezett, meg ott nem tudom, ott nem figyeltem egyébként, mert fedegesített, hogy elbuktam a másik küldetést. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna. That's another story. She always knew how to spark my ire. Expect me to believe you are a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish,
but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. Szirland. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? I'd hardly need you if I knew. Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks in the darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. Tudod, nem az övé volt a Beat her gyerek, for amúgy that? fogadó. For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell volt you az a about bug? it one day. One day, but not Csak today. akkor nem tudjuk meg, hogy mi volt, nem már? Szia, Soldier. You knew they had run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you Mert take így jobb, me for? mert így jobb, haver. Mert üldözted őket. Azt meg. Tell me everything you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days 3 straight. napja. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. De már azelőtt is ivott. Only the bottle. Tamara present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and a pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. 3 napos tiborja. What happened next? Next, it only got worse. Aj, de I búzódik woke a at hajam. sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, but Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. Hát leesett szerintem a lépcsőn és elvette el, nem? She'd miscarried. Ja, aha. My breath short, my throat locked. I neared the bed. De akkor az and ő gyereke saw it. volt. It lay there, a tiny thing, Ó, defenseless, jaj. on bloodied sheets, dead. And it was my doing.
Seen a lot of dead in my time, but that must have been hard. Unspeakably so. My legs gave out. I saw fields of corpses at Sodden. Saw witches burn in Maribor. But compared to this, all that was a rabbit's prick alongside a great oak. And the guilt is all mine. We don't know that yet. The amulet Anna wore could be linked somehow. Maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? Wrapped it in a clean sheet and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child was dead. Szedd össze magad! I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your Ciri. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? Magyarázzuk el neki. Miért is A nem? cursed creature that draws strength from killing pregnant women. Once it's strong enough, it attacks those who scorned it. But how? Véged van, báró. How does it know? Blood ties. They're a strong bond. A bond I want to use to find your family. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? De miért jönnének vissza egyébként, ha We biztos kill nem it and draw akarnak some vissza? blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. De hát meg kell ölni. Still not sure what to do. Whatever you decide, we must put an end to my child's suffering. Jó, de hát akkor megölhetem, nem? Igen, azt mondta, hogy nem kell. Jó. Nem figyeltem akkor, vagy nem tudom, hát akkor átfutott így a szemem felette. Pedig olvasom, amit írnak. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. Jó. Csak el kell... De nem értem. The sooner we resolve this, the better. De én azt hittem, hogy az úgy kell eltemetni, hogy megölöd, eltemeted, és akkor válik. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. And try to sober up. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. Igen, azt akarom majd megnézni. Aj, de nem lehet. Jó, nem ugrom át. A bit further. Follow me. Aha. Nem, mi is... Mi felett siklottam el? De át kell változtatni, igen. De hogy? Na mindegy, szerintem ez nincs is leírva. Na, leszarom. Háj. You give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Hogy fut?
Here's the spot. Jó, ne öljen meg, rendben. Hogy nem ölöm Chose a meg? lovely spot. Damn it, will you relent? I'm plowing now. Hogy I've szívjuk a done vérét wrong. egyébként. Good. The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchling's on the prowl. Look, Fú. De hogy ne öljen meg, ha kardot rántok? Ja, jó. Take it in your arms, quick. and if it goes Garrity, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell. What happens when it gets plowing restless? It'll bite through your jugular and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Elharapja a gigádat, jó van akkor. Pick it up. Take it in your arms. Én hallgatnék a Witcherre egyébként, nem értem, én bízik benne. Merciful gods. Back to the fortress. What? With this? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck. Uff. A várküszöbe rohadt messze van, nem? Spectres. Botchling sent to track them. Do something! Mert szerinted mit csinálok? Miért vannak ezek ennyien? Pest, take me! It's driving something fierce! Can't hold it! Harm it Ó, somehow. várjatok. Melyik a lenyugtatás? Oh. Quiet now. But what do you want to do with it? Me? Nothing. This is your job. Told you, gotta bury it under the threshold. If the tales are true, by tomorrow it'll be a lubberkin. From then on, it'll watch over your house and help me find your family. Mondjuk az tök jó. Most kaja? Need to hurry. On with it! Look, Hogy de idegesítőek ezek a lidércek. Rohadt irritálóak. Persze, teleportáljál. Persze, mennyien vannak? Jézusom.
Leszarom! Chosen a name? Jó az. No, So think of one. It's important. it's a girl. What would Anna have named her? Izé kell amúgy az irden? Szellemek ellen? What now? Repeat after me. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. By the world that was to be your home. By the world that was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me. You who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee Daya. And embrace thee as my daughter. Good. Now bury the body. What now? In 1 day's time, Daya should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But No buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. And try not to drink yourself stupid again. Idézzem meg, hát mi sem egyszerűbb, és hogy? Jaj. Meditálják egy napig, úgy érted? Jó, én azt hittem, hogy a HP-ra mondott hirtelen, de aztán leesett. De mi? Várjál. By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Lead me to those bound to you by blood. Ez nagyon ronda lett. Azt hittem, hogy legalább szebb lesz. Go, go. Milyen kis cuki. That's it, Roach. Szellemhez képest lehetne gyorsabb.
Hogy lóg a nyelve. Édes Istenem. De lehet, hogy kellett várni valamennyit, mielőtt tudtam aktiválni, nem? Nem tudom. Nem tudom, előtte lehetett rámenni a sírhelyre. Mire fogott? Krisnaj? Luperkin. Take it easy. Na, hát nincsenek messze, hogy itt vannak. Basszus. De nem itt van. Itt van? Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around, though. Clothing. They change in here? A bracelet. One of them must have dropped it. Be se tudom menni. Na mi? Hát... Még nem látok más nyomot. Ja, amúgy így sokkal jobb ez a Witcher érzékelés, hogy nincs ez az álmosódás. Így sem olyan jó ez a nézet, de egy sokkal jobb. Ezeket is meg kell vizsgálni, ezeket a patanyomokat? Vagy... Ja, jó. Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. Both were here. I'm going the right way. Ja. Want us to show me something more? Run, Roach. Endriág. Hát az nem tudom mi. Ez egy pók! Haladjál már, szellem! Istenem, megállt. Slower. Legalább ilyen sima ügető tempóba tudna szállni. Az egy ló, tetem? Megáll? Hello? Just had a field day. Still worth a closer look. Oh, is it? Na bár! Akkor is így fogom meg a... Ne! Ne! Ez nehéz. Hát... Ha belejövök. Hát ezt nem is van. Ne! Ne verd! Most már csak... Ó, szétcsap a büdös.
Keszeg! Hú, le tudtam szúrni, de menő volt. Hát az most így nem sokat ér. Should examine that horse carcass. What do we have here? Jó van már. Head torn clear off. Takes incredible strength. Szegény paci. Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? Giant claws. Wasn't a necrophage made these marks. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. Bones have been here a while. Vaj. Foglaljuk össze. Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Trail goes on. Good thing it doesn't end here. Meditálok egy kicsit, mert... Jaj. Lement a HP-m. Tudok spórolni kaját így. Szörnyel, igen, kell. Keszek, te! Nem ott sok. Ó, nem, ott maradt egy loot, azt nem hagyhatom ott. Először megöltem a csajét, mert mondom, beszólok neki, de hiba volt. Nagyon a szívére vette az, hogy lekígyóztam. Let's go. Leviperáztam. Pedig én csak viccnek szántam. De halálra menő harc lett belőle. Come on now. Mit láttál ott a farkas? Rohadt veszélyes lehet. Nem kóborolnék ebben a világban így egyedül, az biztos. Főleg nem este. Meg külön se élnék így. Biztos faluban laknék, vagy városban. A fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. Opa, hogy berontottam. Who's that? The room. Go on now. Van itt What több you seek szoba. here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for two women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Quiet, boy. Ajaj. I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this dream then. So, kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night. The lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster. Said she had to go back. Don't know where to. Mummy and Pappy Mekkora cheered szemei her up. vannak. Gave her clothes. Hers were ragged. Ezek hazudnak, mint a vízfolyás a mocskok. Where'd the girl go? Your son said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of our father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is high.
She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than the crow's perch with a baron. Why? Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I means. Everyone knew, Szegény. but not a one lifted a finger for to stop it. Where'd the girl go? Jaj, ne, ezt Her most son újra. said enough. Hoppa. Sorry, sir. Because I'm not. Tamara, though Why? Cause Jó. What happened to Tamara's mother? Az úgy like volt. this. I was awaiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past 2 ells in front of you. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth. Imádom Set ezt a off paraszt towards beszédet egyébként, annyira jó. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing over the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. 'Twere then I saw it. Fiery marks on her hands. Why help them at all? You risked a lot. By the debt, owed Miss Tamara. 3 moons passed, a fever gripped my boy. We thought he was done for. Tamara learnt it, brought food and salves. We're poorer than dirt itself. She saved my boy. No 2 ways about it. Me, myself, I'd have never dared to help. But my missus told me a time of war and contempt's come, a time of folk gone wrong. We needs to repay good with good. Who stands by idly does evil as if. Married a wise woman. Crying shame we couldn't save Mrs. Anna in the end. Jaj. Fine. What happened next? Grew even darker. Seemed someone had Az put évvel out the kellett volna kezdenem az stars. elsővel. Crickets all went silent of a sudden, and then, from the woods, a roar. Broke out in a cold sweat, and before I could catch my breath, a beast jumped out of the woods, big as a barn, with horns and 2 burning coals for eyes. I thought I was done for. Beast attacked Mrs. Anna's horse, ripped its head off, carried her off into the woods. Eee. Our horses, mine and Miss Tamara's, got spooked and tore off willy-nilly. 'Twere the only reason we escaped. Hogy bólogat a The kisgyerek. wanted to go back for a mother, but my wife pleaded, said she'd die out there alone. Miss Tamara agreed not to go. What marks? These, well, like burned on with hot iron, on the palms, inside. Burned? Like a cattle brand? Aye, though these wasn't black scars scabbed over. They's hot and glowing, as if they burned with raw fire. Thanks for your help. De nem derült ki, hogy The az lady. mi. She'll be all right in the end, won't she? I'll do what I can to see that she is. Vissza a báróhoz. Kifosztjuk őket. Azt mondta, nincs cuccuk, azt teli vannak cuccal. Hoppá. Ettől mindig úgy megjelennek, mikor elolt vagy felolt egy gyertyát, vagy mi. Az ott mi? Mit csinál? Na, azt ott kilútolnám. Mennyi horgászbot? Aj, bocsánat. Ezt nem tudom kifoszt... Oh, eldobtam a tányérjukat is. Jó, mehetünk. So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace.
Ez nagyon furán nézett ki, ez a fejjemke. Duper King. Hát kell a loot, na, hát ez van. Hol vagyok? Nem vagyok amúgy messze. Lehet, hogy itt megnézem ezeket a kérdőjeles részeket. Lehet, hogy nem is kell hozzá keszeg. Elfutok szépen. Nem tudom, amúgy ehhez kell hajó, hogy... És már úszatok is. Itt egy törött hajóroncs lesz. De víz alatt hogy harcoljak amúgy? Sehogy. Ó, hogy ez a... Ez szemétség egyébként, én nem tudom őket megtámadni. Jaj, tényleg. Ezt már egyszer mondtad. Jaj. De az a szart se sebzeg. De nem veszi elő a... Miért nem veszi elő? Na most. Na jó, takarodj, én biztos, hogy leszarom ezt. Hát szétvet az idegtől, hogy így... meg... csúcsálnak. De... ez kezdetben elő se vette azt a szart. Na mindegy, nem érdekelnek a kérdőjelek most. Most letettem róluk. Amúgy lehetne ez a szarteleport itt bent is. Egyszerűen nincs türelmem most így kérdőjelezni. Főleg, hogy az első kérdőjelem ilyen szarpos volt. Biztos, hogy nem. Ezt nem is láttam, hogy van olyan opció is. És mi van, hogyha nem akarok? Mi van, ha nem akarok vele beszélni? Úristen! Az nagyon messze van. Jaj, de hülye vagyok, ide bejöttem. Aj. Fú. Faster. Sztorid, majd jó nagy szar lesz a vége, tuti. Ó, basszus. Na, tessék leugrani kezdtek, ne legyél már nyomoré. Ó, ezek a zenék olyan jók. Na.
Van falling damage a játékban. Oj. Most bekönnyeztem saját magamon. Ó, Istenem! Nem szóltatok, hogy ilyet nem lehet csinálni. Köszi a klippet, köszönöm. A ló tudott valamit. Ó, Istenem. Itt az a baj, hogy itt utakon kell vágtázni, meg ilyenek. Ilyen egyedi jelzőt nem tudok többet lerakni? Most akkor egy hosszú. Ez mi a szar volt? Az visított az asszony, nem? De miért? Not so fast, Roach. Let's go! Na mindegy. Ez fura volt. Hogyan ugorja vesztedbe? Amúgy most... Jó fele jövök. Slow now. That's it, Roach. Na jó. Nem is érdekel ez itt engem. Viszlát. Lehetne végigfájtani, olyan jó. Kőfaragók települése, hát elég szarul néz ki. Jó. Let's go. Azért ne haragudj már, de abban az esésben nem is lehetne belehalni. Oj. Ez hogy? Halt! No passage! Case of the plague surface in the city or something? The plague? No. We're to not let folk in the city. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass. Miféle mellevérő hablatyolszik? Who ordered the city gates closed? Word is the king himself. Doesn't want paupers and refugees pissing all over his beautiful city. Apart from which, when folk can go hither and thither, always a chance some spy will sling through.
This way, spies got it harder. So, no pass, no passage. What kind of pass are we talking about? Well, a normal one. A transit pass. Who issues them? How should I know? I'm a lowly soldier. Nem tudja, hogy ki adja ki, hát kösz. Akkor be kell hajózni? Farewell. Az utók esélyes számukra nem ráadásokban fogom mutatni, ezért ezeken a helyeken maximális mozgási sebességet korlátozom. És ha csak átúszok, át tudok úszni, nem? Azok őrök? Nem. Na mindegy, benn vagyok. Ja, mellevél persze. Go, go. Stay out of my way. Ta-da-dam. Na, ilyen helyen laknék, ez amúgy cuki. Nagyon okos vagyok. Kíváncsi vagyok, mit fog mondani egyébként a bárólánya. Az igazság a csillagok között rejlik, ez tök jól hangzik. Ó, hogy ez a... Várjatok. És jól elkattyintotta nekem a küldimet. Rossz felé még. Hát igen, aztán rájöttem. Ja. És csak azt néztem, hogy jól jelöl, de jól jelöl. Nyilván egyébként... Na jó keszek, hallott egy... Fú, inkább hátráltatsz. Hoppá, ott valamit kilútoltam. I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter. Your brother said I'd find her here. Wojtek sent you, sir. How else would I know she was here? Wait a moment. I'll fetch her straight away. Mecska. You're looking for me, and who might you be? My father sent you? Yeah, to see if you're still alive. And well. I'm Geralt of Rivia. I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. Fú, de bunkó. We've nothing more to talk about. Your father's a vile man. You're angry and bitter. Can't blame you. Why do you help him then? Why did you take this job? Because he knows something about someone dear to me. Promised to tell me if I found you and your mother. Got it. A bit of blackmail. Just his style. Well,
Now you've found me, you can tell him I'm alive and I'm never coming back. Wojtek claims your mother had strange marks on her hands, and that a monster dragged her into the woods. That true? We were riding towards the river. Suddenly, Mum cried out, bent over, almost fell off her horse. I rode up to her and saw something strange. Her hands were on fire. And then that creature leapt from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce my nose bled. I saw it topple trees. I've never been so scared in my life. And that thing grabbed my mum and disappeared into the woods. I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked. Now I don't even know if she's alive. Before I agreed to look for you, your father told me his version of events. Tell me yours. Mine? It's dull as life amidst the swamps. My earliest memories are of a drunken father lying under the stairs, caked in mud and clutching a bottle. Next dozen years, pretty much the same. Father would drink, disappear for days, then come home in a rage and send furniture flying. Thank the gods for war. I was glad every time they sent him off. And the quarrels. I remember him screaming at Mum, the thuds as he beat her, then her sobbing. I'd hide under my bed and long for silence. That's the long and short of it. Multiply by 19 and there you have my life. Finally, we'd had enough, Mum and me. He crossed the line and we fled. Okay. I don't mean to pry, but I know your mother had a miscarriage. His doing? He shoved her, she fell, that's how it started. We were alone, no one to help, blood everywhere. Worst night of my life. Sorry. Must have been hard for you both. Mum was in shock. She was raving that it was better this way, that she never wanted the child. Must have had a fever. She was losing blood the whole time. She didn't want the child? Said she'd sooner cut open her gut than bear another child from his seed. Szegény gyerek. What will you do now? Find my mum. You realize that might not be that easy. Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me. What about your father? Who? Oh, him. I don't care. I won't go back to him. That bit of my life? Forgotten it already. De miért rövid a haja? Who are these friends, Vagy if it's direkt? not a secret? No secret. Bujkáljon? Heard of the Church of the Eternal Fire? A priest helped me contact the Redanian witch hunters. Righteous, brave men. They'll help me. Hence the candlesticks in your room. So you believe in the eternal fire? Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you strength and leads you down the path of truth for the rest of your life. I hope it'll bless you with its warmth one day. Thanks. Thing is, fire's tricky. It's easy to get burned. Well, well. A witcher. Never thought the Baron would stoop to hiring a monster slayer. Though I hear you're good at tracking things down. Desperate fathers have been known to do a lot to find their daughters. Unexpected from a witcher. I thought your mutations cleansed you of humanity. Stripped you of emotions. You don't need mutations to strip men of their humanity. I've seen plenty of examples. Milyen igaz? Rekt. Glad you know who I am. Haven't introduced yourself, though. Graden, witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania. I'm certain you've heard of us. Rings a Tök bell. jó a kis If the Bloody szufcannak. Baron Spotik, sent meg you to izé. fetch his daughter, you'd best face it. Tekercse. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it. As for Tamara, she can make her own decisions. Jaj, de köhög, jaj. Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. Where are you gonna take her? Tamara must rest. She's had a harrowing experience.
When the warmth of the eternal fire has restored her strength, we shall see about finding her mother. Hope you know what you're getting into. I've never been more certain. The eternal fire is the best thing that could happen to me. In that case, good luck. Thank you for respecting my choice. Farewell. Hát, ja. Érdekes. Azért nem tudom. Megtudnám szívesen, mi történt ott a mutárral. Málna léper. Ó, micsoda bőség. Szétnézek már fent is. Hoppá. Itt sem vagyok. Hoppá. Kell a kaja, tudjátok mennyire kell a kaja a játékban. Hát nektek kell ilyen magyaráznom. Ezek miért betegek mind? Hoppá, bocsánat. Na nézzük. Azt akarom megnézni, hogy milyen questeket kaptam. Ezt azután kaptam, hogy itt a fal, ezen a hirdetőfalon elolvastam, vagy alapból kaptam ilyen questet. Itt nem jutsz át, hát már rég bejutottam, de... Honnan kéne szerezni ilyen levelet? Nem is mutatja. Hát köz, de hogy? Még csak nem is mutatja a játék, hogy... Fú, mennyi kérdőjel, te jó ég, rosszul vagyok. Itt pucoltam kicsit a kérdőjeleken, vagy itt pusztítottam párat el, de... Ez jó pofa egyébként. Megmondja, hogy csináljam azt sem tudom, mit kell. Kartkovácsóval is megyek hozzá. De hol van? Ott van. Micsoda muzsika. Nem lehet bemenni? Be. Jó napot! Greetings! My, a witcher. Something tells me I'll finally get something interesting to do. Sure doesn't look like you're short on work. So, this. A Redanian army order. But there's no pleasure in't. One after the other, same thing time and again. No finesse required. Looking to perfect your craft? Of course. Crafting's like ploughing a maid. Fall into a rut and... Well, sure, you'll get the job done, but there'll be no hoops, no hollers, no standing ovation. So, got any special requests for me? Help me stay on form? Still talking about armor, aren't we? Aye. What else would it be? You're in luck. I actually do have a special order for you. Oh, that's fantastic. Nem biztos, hogy van, csak mondtam. Ugye meglátjuk, hogy... Ilyen csizmát tudnék tőle. De hát ez egy szar.
Vagy ez most... Várjatok. Ezek mind nagy szintűek, meg nincs is hozzá cuccom. Ilyenkor mutathatná, hogy mi van rajtam, mert fogalmam sincs. Hogy milyen felsőn van például. Ez a kesztyű elég szarnak tűnik, apa. Olvastam, hogy cidri posztóvért. Az tök cukin néz ki. Látjátok, minden szart kilútolok, és még az sem elég egyébként ezekhez a cuccokhoz. 8-as vagyok, nincs is olyan asmi, ami nekem jó lehetne, még max ez az 5-ös. De ez kell még 2 sejem. Show me what you have in stock. Na nézzük, viszont tudunk tőle venni valami jófélét. Az mondjuk... Ezek... Nincs pénzem! Mitől csórultam így le? Vagy... Ezeket meg kéne venni, nem? Csak azt nem tudom, hogy... Ezt kéne megvenni, ezt a... Haedveni posztóvért? Ez miért van áthúzva? Ja, mert 9-estől lehet hordani. Mondjuk mindjárt 9-es vagyok. Ezt kéne, nem? Ja, már egy csöves is vagyok, várjátok. Nem tudok mástól... Ez mondjuk kellemetlen. Pedig ez a... Ez a 2 cucc is kéne. A rúnák... Egyébként ezek sokat érnek. Ja. Nem is kell. Lesz, hogy ezt a csizmit is megveszem, és majd akkor 9-estől felkapom. Csak ahhoz kéne még eladni. Na jó, ezek... Jó, nem adom az összeset most már ezért. So long. És most el tudom adni még ezeket a levetett göncöket is. Jaj. Ilyen tarsói van egyébként a nyakában. Show me what you have in Jaj!
Nem mondjatok semmit. Nem buktam pénzt, nem buktam. Dehogy is. Ez véletlen volt. Hallod? Azt hittem, hogy megtámad, vagy valami. Úristen. Beszartam. Nem lehet lopni. Eloltom a gyertyád. Ó, felmegyek már, itt van egy emelet. Ja? Mindegy akkor. Eloltjuk a gyertyáit. Na, igen, itt nem kéne lopni. Na és most kispil, srácok, elmegyek pisélni, addig elmegyek nektek a mulatsághoz. Nem lehet táncolni a karakterre? Mindjárt jövök. Beállnék táncolni vele, ha lehetne.
Nagyon kenik neki a srácok. Jaj. What can I do you for? If I ain't got it today, say the word and I'll have it tomorrow. Az igen. Miért lehet mindenkivel kártyázni? Might pick something. Csak megveszem már. Na, ez megvesz tőlem minden szart, szírszart? Ezeket a hirdetményeket eladhatom? Jaj! Elhát, jó. És a könyveket is? Háromért lehet visszavenni. Jó, hát azt pont eladtam. Ilyen küldi tárgyat eladhatsz. Mondjuk ez már nem kell, vagy a Xenox kell még? Rothadó hús biztos nem kell nekem. Na jó. Rásúztam a szaromat. Best ways this side of the pond. Lehet, írnom kell Panninak. muszáj most neki válaszolnom. Jaj. Best ways this side of the pond. Már unjátok ezt a zenét nagyon? Panni is most. Hát most kellett, ja. Ja. Szóval. Ez a mellevél, ez nem tudom, hogy most honnan szerezhető, de úgy érzem, hogy időpocsékolás lenne ezután szaladgálni. Ilyen csöves questeket kéne csinálnom, hogy fejlődjek. Úristen, de itt már amúgy ilyen szintűnek kéne lennem? Vagy mi ez a sok fos? Ja, teljesítettem, hogy nem kell. Na. Jaj. Itt nincsen teleportáló? Ó, de mekkora szar. Ó. Itt hajóval.
Elhajózhatok mondjuk oda. Annyira nem tetszik a helyzet. Ki tudok menni? Ó, nagyon jó. Hol van kis tutaj? Jaj, rossz valami. Szegény, ez... Dokmunkás. Itt a tetajka. Húzolódható hús, ez nem undi. Ja, hogy van, csak nem fedeztem fel. Gondolom csak vissza kéne menni felfedezni. Egészségedre. De hol lehet? Ja, itt van. De erre nem voltam. Hát... Ja, lehet, hogy előbb lefordultam amúgy. Jó, na mindegy. Köszi, srácok. Már tudom is, ezt a mai klipet egyébként milyen szöveggel fogom felrakni. Jaj, de... és így csak sétálni tud. Ki mérten sétálni? Na. A jókázás. Itt át tudok menni? Mi a szar? Az ott. Na jó. Nehogy megtámadj. Hagyja még... Hagyj! Hanyas vagy. Júj! Ne! Hagyja! Takarodj! Ne! Fúj, kapkodés! Júj! Szedd alá! Menjél! Jézusom! Szívem megállt beléje. Na, ide kell rakni egy ilyen halálfejes szart. Na jó van, már szóval nem kell belekötni. Erre nem is fogok tudni áthajózni, by the way, de mindegy, átmegyek itt a másik partra, azt lovagolom. Bár elmegyek addig, ameddig tudom. Ott felfedeztem valami. Vagy nem fedeztem fel? De itt se fedeztem fel. Azt hittem elég, hogyha oda megyek a közelébe. Ó, édes Istenem.
Kiégek. Ez igen. Ott olyan questja van, ami nagy szintű. Winds howling. És akkor mi van, Geralt? Akkor mi van? You mans! Here, Redania Camp Army! No cross, no boat steal! Redanian army? Where are you hiding them? In here! Me! No see mans? Join me! King Ravodid Army! Order got guard boats is. Boats are in pretty bad shape. Me guard boats, let's say. But no wood for to make a fence. Their boats, aye. So, me fence make a boats. Boats guard boats. Viszlát! Why'd you join the army? Someone recruit you? Crude? No crude. Come good soldier mans. Say charger man wants boats. Peasanters, Őrzeni. they steals peasanters' boats. What's the trollololo? Dunno. Ahogy csúnya Think I szegény. do. Redanians seized some peasants' boats. Thought the peasants might try to take them back. What happened next? Chargy man go. Soldier mans drink and sing. Not sing. Listen, troll. Both. Come, peasanters. Puff, swing mondja. sharpie sticks. I help one army. Ó, ez amúgy aranyos, csak olyan összeegyeztethetetlen kinézetével. Összeegyeztethetetlen. Gentle. Move them apart. But all lie down. Soldier mans do. But order had me watch boats. And watch I. Trollololo soldier man now. Trollolo just sing too. Az a neve, hogy trollololo. Sing you? No thanks. Heard you earlier. But listen, where are the bodies? Don't see any. Hungry go. Should no waste. Peasanters good food. Soldier man friends. Not so good big stew. Always good. Érdekes. Guess I understand. Wartime rules? Man's soldier man too? No. Trollololo. Makes man soldier man. Trollo. Chargy man. Say, bring paint. And man brings paint. Paint? What are we talking about? Paint! Paint! Red colory, white colory, city gods, no city go. Trollolo, what's boats? Just so happens I have some paint on me. Oh! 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 Uh-oh.
What's the matter? Has paid, but how? Dunno. Might be a problem. Man's how no. I order. Man's nose. I guess I do. Depends what. Birdo Connery. Redania Birdo. Shields like. Jobb, ha te csinálod. Nem hiszem, hogy jobb. Guess I can give it a shot. Got a brush? Beautiful. Pretty Birdo. Think so? As long as you're happy with it. Man's good. Not like other mans take cues. Take barrels and horseful. Oh, the infantry from Triscotta. Watching episodes to sky. Never got stuck. Ennyi mindent kaptam. Ennyi mindent adott a csáv. Ez tök aranyos, amúgy, tényleg cuki. Aranyos volt, de nem tudom, mit akart mondani. Fehér saserőd. A sas volt, amit felfestettem, azt hittem valami csirke. Na jó, itt átmegyek szerintem. Egy ügyű, de szerethető. Hát elég egy... Ja. Tök jó, hogy ilyenekbe lehet botlani. Gyere, keszeg. Jó, azért az nem volt akkora nagy szakadék. Csak le kéne állni. De várjatok, nekker, vagy mi a szaráz? Hát... ekkora tokája van. Na jó, jó lesz szerintem az igú. Necker's surface here. Dig their way out. De ezek elmenekülnek ma? Itt van egy kaptár egyébként. Most nem akarom, hogy lények megtámadjanak, mert az végzetes lehet. Ez hol van? Ez a földön feküdt. Nem lehet kilutolni? Na azért. Mennyien jöttök még? Na, pedig arrébb ugrottam.
Sikerhekte. Van egy már? Itt olyan robbanóhordó. Hát volt itt bőven loot. Csak megérte megállni. Ja, úgy 9-es vagyok, felváltném, amit vettem. Remélem ezt vettem. Szerintem, ja. Ezt nem lehet lootolni, nem mondod. Azt hittem, hogy simán. Na, mindegy. Nem baj. Ja, a trollt. Ja, igen, igen. Hogy veszélyes, hogy embereket eszik, nem? Valami ilyesmi volt, vagy hogy katonákat, vagy mi. Erre nem kéne jönni. Hogy ezek... Belemegyek az összes ilyen retkes barikádba, komolyan. Jaj. Itt van valami quest. Gyanús kereskedő? Interest you in a pass? Cheapest around, right here. What kind of pass are we talking about? You don't know. Redanians hold all the fords across the Pontar. Can't get through without a pass. But you're in luck. So happens I've got a few to sell. De ez gyanús? Vagy csak azért gyanús, mert mellevelet árul? What? Could dress up like Radovid and buy a gilded carriage for that much. What am I to do if you can't afford it? No deal. Whoa, hold up. Might have a little work for you. Reduce the price for a job well done, eh? No. What kind of work? Nearby. Just to the southeast. My sister's husband's got a business. He and some lads tidy up battlefields. Business. Problem is, there's Csatatér always swarms of takarító. shite bothering them. You know, them monsters drawn to corpses. Give them some protection, and I'll swing you one beautiful discount. Hát szerintem akkor már ingyen kéne odaadnod, vagy ideadnod, ne haragudjál. Ezt a káprázati szintet rohadtul kéne fejleszteni, annyi minden könnyebb lenne. All right, see what I can do. Na, hamis papírok az a küldetés neve. Mire megtaláltam. Ja, Rócs, itt vagy, bocs. Faster. Na, tök jó, csak eddig kellett jönni, ez király.
Na. Hol van még ilyen? Retyeg. Sehol? What is Kettő darabot? Got work for you, because you look to me eyes like a witcher. Am I right? Itt meg úgy festesz. Need from the men to finish their work unharmed. But we got corpse eaters coming out all the while. Rid us of them, and we'll give you a share. Ki van zárva? Há, hogyne? Deal. Deal. Jöhetnek a köcsögök. Tőlem. That's no corpse eater. Ja, már jönnek, ott látom a minimapon. Van pofát hílelődni! Kiutolja. Basszus hamisító sóba. Jó, még jönnek, aha. Szia, Wolfwood. 500 adok én. Mi ez az őszgida? Na, a kutyák. Ésszel. Úgy látom, még mindig jönnek majd. Nincs itt loot? Oh. That stench. Ó, basszus, nincs energiám. Csak megkarmol a mocsó. Mennyien jönnek még, te jó ég. Hoppá, ott lehet, hogy kicsit több F-et nyomtam, mint kellett. Aj, nincs energy. Na. Nem lootolhatok? Ja, nem, harc van, gondolom. Aj! Damn it. De úgy milyen kell, hogy egyszer kellett ilyen főzetet csinálnom, azt újra töltődik a meditációnál, meg minden. Axira van... Ó, értem, azért nem volt jó. De úgy láttam, hogy nem is volt egyébként energy rá, vagy nem tudom. Még mindig jönnek? Hát nem mondod.
Szegény kuty. Nem úgy látom, hogy jönnének még. Ja? Jó. Édes Isten, nem próbáltam meg vele beszélni. Mennyi pénzt kaptam? Térj vissza a kedvezményes mellevérért. Hát már megyek is. 50 korona, hát az jó nagy lehúzás. Mondjuk, ha mondjuk 50 ér adja, akkor kb. Nem tudom, ingyen lett volna, bár mégsem, mert azért időbe telt. Oh, you again. Looking for a pass? I got a special price for you. What's your offer then? Because I already ran into your brother-in-law. He and his men can work in peace. Ah, well then, that changes everything. Oh. Az tök jó. That's better. Pleasure doing business with you. Ez nem volt drága. De miért van még felette egy kis quest-et? Jó, most volt itt még valami quest, csak nem tudom, hogy melyik quest volt itt. De nem főküldetést akartam mondjuk csinálni, mondjuk ezt is csinálhatnám, mert ezek már végén nem fognak semmi XP-t adni. Nem volt rossz. Ja. 75%-os sógorkupa. Jaj. Nem emlékeztek, hogy... Na, ez volt? Hogyha ez van közel, akkor ehhez akartam menni. Ó, igen. Sír. Ez keszeg mindenkibe beleköt. Ó, Istenem. Az igen. Mindenhol akadály van. Nem bírom ezt a lovaglást! Takarodj, keszeg! Takarodj, hallod? Inkább gyalogszerrel. Hát nem bírom. Nem bírom ezt a szerencsétlenkedést a lóval, ez borzasztó. Huh? What do you want? Semmi viszlát. Hear about the notice. Got monster trouble? Trouble? Good one. We're not having trouble. We're up shit fucking creek. Some shaggy fuck knows what sitting in the woods attacking every plough and transport that dares take the high road. We need out of bolts, arrows, rations, all na, akkor még around. több fizetség kell, hogyha nagyon-nagyon nagy szarba vagytok. Sent a patrol out. Looks never came back. So the job's simple. Bring me the fucker's head, and I'll give you gold. As much as the notice says. I'm not gonna haggle. Quartermaster won't. Ó, itt is van menlevél. But I can throw in a pass. Basszus, na mindegy. So, deal? Sounds fair. See what I can do. Na. Jó, ez kell keszeg. Titeket nem idegesített fel soha a lovaglás ebben a játékban? Nem mondjátok már, hogy nem. Mert nem hiszem el. De ez nem illegál menlevél. Az mondjuk teljesen jogos.
De az illegálisan lehet probléma, vagy ugyanolyan jó, mint a tisztességesen szerzett? Nem mentettem, viszont be van állítva az automatikus mentés 3 percenként. Jó volt az a kis papírka. Ó. Oh. Ja! Jó. Go, go. Mi a szó? Necrophages fed here, but all the wounds they inflicted are post-mortem. Footprints. A survivor? Either that or the monster's a humanoid. Clawed and gnawed. No, no. Necrophages fed here, but all the wounds they inflicted are post-mortem. Either someone stole the cargo after the monster attack, or our monster collects military paraphernalia. Look like claw marks, but here, an arrow. Shaft's broken off right at the skin. Something's fishy here. I should follow these tracks. Azóta egyébként nem remeg a képe, nem tudok beszélni, képernyő, mióta beállítottuk, ugye? Ó, hogy a kudva! Égjetek! De hova? One step more and you'll gain a new hole in your head, Dwan. What do you seek here? Speak! Need to talk to your commander. It's important. I don't trust you. Figured as much when I saw your bow aimed at me. Still have me in your sight. And I'm just not prone to doing stupid things. I can assure you of that. I'll be assured when you hand me your weapons. Come on, your swords. Drop them, and I'll take you to Venosio. Akadok. Fine. Lead the way. Puszta kézzel is elbánok velük. Ha kell. Igen. Ó, kordak, hát akkor nem tudom, engem idegesít. That gun. Strange. No monsters trouble us. Might not trouble you, but the Redanians are convinced something prowls these woods. Hired me to kill it. Erős valaki, na jó van répal. It's not the first time. There's no monster here. Your work is done. This isn't a game. Men have died. Soldiers have died. Radovid's soldiers, serving the man who torments the Enche from the Great Sea to the Blue Mountains. Soldiers who joined in massacres, tortured our brothers, raped our sisters. I shan't cry for them.
and will not stop attacking those transports. We must eat, same as you. So you've a choice. Leave now and forget what you've seen, or die. Hát megölni nem akarom őket, most én nem akarok beleavatkozni ebbe. Do what you will. I'm not about to get involved. Give him his things, and toss in something for those transports. Wise decisions should be rewarded. Va fél? Ó, igen. Ide a loottal. Ha ezt elveszem, tudja, hogy nem lenne jó vége. De várjatok már! Elvették a kardomat? Mi az a fos buzogány rajtam? Ezt használtam? Nem lehet. De. Azt hittem ellopták, de nem lopták el, de miért? Nem akarok lopni. Fú, ez hogy néz ki? Jaj, de rossz! Jaj, de rossz az a naci. Igen, elkérte, az egy dolog, de most visszaadták nekem a cuccaimat, de nem értem, hogy miért a buzogányt rakta fel magára. De ez nem az én kardom. Tudsz, hogy nem nézett ki. Ha elveszem, akkor itt összetűzésbe keverednék, úgyhogy nem fogom elvenni. Nem kell! Nem kell. Most bele akartok vinni itt a rosszba. De jó az a kard egyébként? De... Mindennek ára van. Nem lopok, hagyjatok. Nem szabad? Na jó van, meg fogom nézni. Mentek egyet? Várjatok. De mi... Teli hold van, tökéletes idő a lopásra. Nem is történt semmi. Ho-ho! Jaj. Ti tudtátok, hogy nem támad meg, mi? Tudtátok. Jó lesz. Király. És akkor most... Ja igen, tér vissza az őrkapitányhoz, de az nem fog neki örülni, nem? A jutalmadért, de nincs is. De hát nem viszek neki. Fejet, meg ilyenek. Azért vettem el, mert annyira mondtátok. Ti hibátok. Belevisztek itt a rosszba.
Illegális lop... Mármint legális, ugye? Mi? Legális, nem azt akartad mondani? Ha nem szólnak legális. Ja, azért... Jaj. Na, azt most már nem, azt nem nézzük. Kíváncsi vagyok, hogy mit fog szólni a parancsnok egyébként. Mi lesz vele itt a dolog. Most hiába tudja meg, hogy... Aj, megint rossz. Úgy fel tudok menni. Csak feljöttem. Go. Na, jó napot. You're back finally. Did you get the beast? Na most miért? Ja. There's no beast in the woods, just Scoia'tael. Scoia'tael, you say? Thought we'd rid ourselves of those vermin. Lol. So, you got them? Elves aren't monsters, so no. But I won't cry if anything happens to them. Ha! Of course you won't. A good non-human's a dead non-human, as my father would say. Can't give you no reward. You didn't do the job. Na, legalább mellevél, az But is jó. here's the pass I promised. For informing Na, the király. local authorities. We'll make quick work of them. Őszinte voltam, aztán kaptam el levelet, király. See, you're a man well traveled. Tell me. Beat me when you speak. Rough. Igen, ezt be kéne fejezni. Ez mi? Segítségre szoruló személy. Hát jó, ezeket még megcsinálom útközben, és akkor utána visszateleport. Itt lóval nem szarakodok, hanem majd itt előhívom, hát itt hívom. Micsoda díszes sátra. Jaj, keszeg. Na, így jó. That's it, Roach. Ja, hogy questet meg ilyenek? Nem baj, majd eladom őket egy-egy fityingért, az is valami. Leginkább semmi, de jó lesz az. Várjátok, most lehet, hogy rohadt szar irányba megyek, sőt, biztos vagyok benne. Mert elkezdtem menni a hülye quest jelzés felé. Mi az, kivédte? Az igen. Ez ott a hasogatjában. Na. Nem lesz jó. Az hogy nem sérült meg? Ouch. Good to see us.
Ketrec kulcs. Mondjuk itt még nem is kellett volna enni, csak meditálni. Alsógodjad a sisak. Hát igen. Hello? Hát csak méltóztatok kifáradni. Ennyi. Csak elsétál. Minden nélkül. Hát jó. De várjatok, most akkor mindenkit kiszabadított? Look from your stall by the bridge across the Pontar. Got goods for the army mostly. I'll make an exception for you. Pontár hídjánál, hát... Nincs kedvem. És ő volt csak ide bezárva. Hát úgy tűnik. Jaj. Ó, így leesnek. Király. Na, lovacska. Lol. Ja, mert megjed a ló tőle. Érdekes. Lehet, hogy most kellett volna kiengedni. Nem mindegy. Jaj! Keszeg, menj már! Jaj, de kis irritálóak vagytok. Nyilván. Ez volt itt a fő. Az nem jó, nem kell csodalámpa. Hol a fákjám? Jaj!
fürgék! Jaj, de fürgék! Jaj! Hova csapkod? Nyilván. Most mentünk meg. Jaj. Meditálunk. Jó van, de azért nem szeretek blokkolni, mert az is, hogyha eltalálnak blokk közben, akkor így belassulok. Amúgy azt sem tudtam. Azt sem tudom, erre jöttem be. Kár, hogy nem jelzi így külön, hogy lootoltam olyat, ami jobb a mostannál. Várjátok. Eladtam a fákjámat, vagy nem adtam el, de hát hogy adtam volna, mindegy. Választottam, remélem. De jó. De ennyi volt a loot, nincs több. Cuccaid. Hogy ne volna? Ja, de amúgy ezt már bejáratnál is láthattam volna, nem mindegy. Valami jó receptet lootoltam? Még van loot. Oh. Ja, aha, hogy nem szürkül el. Ja, azt emlékszem, hogy írtad, csak... Hát basszus. De ugye a növényeket nem veszi így lootnak. És most? Még mindig fehér. Ja, ott fenn. Címet? Mi van? De még mindig nem jó. De most már körbe mentem. Pedig... Ilyen hullából eső loot sincs. Milyen étvágygerjesztő az a fazék. Mit
mit keres itt amúgy egy ilyen kis asztalka székkel? Hát megőrít amúgy, hát hol? Szkeneljek. Hogy? Lehet szkenelni. Szóval... Ja, de hát ezt néztem. Nézegettem. Itt a gomba. Na mindegy, lényeg, hogy sikerült. Megtaláltam. Most levágjuk az utat. Helyjá, menjél, keszeg, menjél. Ja, amúgy most nagyon sok receptet lootoltam. Új! Azt hiszem, a játék legjobb kesztyűje van benne. Ugye receptje? Mi? Szia, Angi. Kíváncsi vagyok, ez a bárós történet, hogy ér vége. Amúgy... Ask a service of the Witcher, the Pella must. A witcherly service, that's to say. No. What do you need? Tell me. A man who fears no evil the Pella needs. Forefathers' Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge. Damned souls too. We've the circle to protect from these wretches. Why hold the ritual at all? At times men die choking with regret. At times death takes them before they've tasted any bitterness in life. These poor souls, unfulfilled, cannot leave this vale of tears. Their spirits wander midst the living, must be judged, sent on their way. This we do on Forefathers' Eve. What'll I get out of it? Witches do naught for free, this the Pella knows. Not to fear, how to reward one for their aid. This too the Pella. Olyan furán beszél ez a sámán, nagyon rossz. Seems like you could use a witcher, so yeah, I'll help. You'd not refuse, the Pella knew. The time's come to gather the folk. Across the lake we must journey, to Fyke Isle. There in the circle of stones we shall meet. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Hogy elvonult, na. How may I assist you?
Need some more. Na, ezt még lehet meg is érni elkészítetni. Kiváló a medvepáncél. Ja, medvenadrág. Miért mondtam páncélt? Mindegy. Hát ez még odébb lesz, mire meg tudom csinálni. Kérdés, hogy ezt a kesztyűt megéri megcsináltatni. Ezt csinálja meg? Ja, mondjuk jogos. De még ezt egy ideig nem fogom tudni hordani. Mondjuk sokkal több plusz fog adni. De hát addig lehet, hogy találok 20-szor jobb kesztyűt, nem? Vagy nem? Ez a csizma se rossz akkor. Ja? Oké. Csak el ne adjam majd véletlen. Wouldn't mind a look at your stock. Nem nagyon használom ezeket. Ezt megérné levál? Úristen, de drága. Nem adjuk el. Na jó. So long. Corpses chopped off fingers he did. Miért nem tudom elmenteni? At the castle. For that he was cursed. Grew God. Remember me? Stable hand pulled you out of the fire. We'll never forget that. Here, I'm grateful. 20 korona? Hát, jó van, legalább adtál valamit. Then the pox, now the hunger. Grim Reaper must be having a lark. Na, most tudok menteni. I'll tell you where the loot's at. Na, a báró nem lesz boldog amúgy. Witcher, a word, please. Ajaj. Believe we've not had the pleasure. They call me the sergeant. Left over from my army days, you understand. When me and Philip, meaning the Baron, served under a Temerian banner. Wanted to ask you about something. Kérdőre van majd vajon, vagy... What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. Ajaj. Pam, pam, pam.
Okay. Szavasz! There you are. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones, called birds of paradise in Zerrikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Nem tudom, miért vagyok vele jó fejlő, jó Must fejlő. hurt. Bad. But there wasn't anything we could do. No. Not now. Not anymore. It was too late. That was clear. Should have acted earlier. Taken them all from this damned felon. In this hole. This reesty mire. Nothing could go right here. Jó. Got some information about your family. You've learned something? Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Biztos azért nem. Hát tök jól Any sütött news van. for me? Your daughter's in Oxenford. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Na. Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? I saw her. We talked. She said I could tell you she's safe. When will she come home? And that she's not coming back. She's not to return. But I've prepared all for her. Her rooms await. I sent away for new Új pantoglas from topánokat. Toussaint. How can she not come back? Hát én nem hibáztatom érted, de... Látjuk, hogy ő nagyon szereti, meg minden. Sooner you accept this, the better. Face it, you haven't been the best father. I have not, true. But I'd change, would be different. If only she'd return. If only they'd both come back. Biztos vagyok Maybe benne, all hogy is más not lenne. yet lost. She's in Oxenford, you say? Well, maybe she hasn't left. Maybe she'll hear me out. You can always try. Wouldn't get my hopes up, though. I shall try. I must. Life is pointless without her and Anna. I've nothing to lose. Incidentally, what of my Annie? Learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well, what are you waiting for? For you to tell me about Ciri, like we agreed. Fine. No, helyes. Word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs, gone stiff from so much bed rest. That lass of yours, pure luck in the flesh. To hunt down a wild boar that size, why, worthy of one of King Foltest's feasts, were he still among the living. Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it. Oh, you done well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? Azt csak nem kéne elmondani, vagy nem tudom. Legyünk titokzatosak. A little here, a little there. Not surprising, given you wander the world alone. Not alone no more. She's in the company now. That's right. You're a member of the company. We're drinking Befogadták, together, killed milyen a érdekes. wild boar as a pack, you might say. But we've no notion how you arrived here. A woman in a man's garb, razor on her back.
Who exactly are you? You a mercenary? I just travel a lot. And I don't always happen upon such good and civil company. Ah, gift of the gab she's got. Here's the good company. This I like. Drinks like a lad, knows her sword work, kills a boar as if it were a piglet. A she-wolf, if ever I've seen one. All right, all right. A woman could swing a sword. I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Jaj, ne. Naturally. What's the stake? Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do at all. Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman? The horse is mine. To race the Baron himself. I'd consider it an honor. Mm-hmm. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. Az igen. I'll not drink any more this night. You'll want your head about you. And we start at daybreak. De most stresszbe leszek. Látom, hogy kiváltotta Jesus. Na, még van egy kortyom. Jaj. Az jó, hogy így berakott, aztán így azért ez mi. The day dawns. Ready? As ever. First one to the tower. Man chop! Come on, Siri, don't you embarrass us! Your sword is mine! That'll be the day. Kick it! Show how it's done! Gyerünk, Siri! Jaj, de vágtott a báró, jaj! Ennyi volt? Hát... az You're igen. wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. Yay! Thank you! What? Another chance to win. De. Ja, azt hittem harcolni kell. Már készültem. She screamed like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even worried to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. Uh-oh. I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife. Working on it. And making piss-poor progress. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry. I'll find Anna too. Miért? Miért kell vele játszani? Nem tudok olyat játszani. Heard anything about there being witches in Velen? I pay no heed to peasant babbling. Common folk see witches, wizardry, devils, and who knows what the fuck else every which way they turn. Nem.
De akkor ne játsszak? How'd you wind up here? Just curious. It's no secret. I was a Temerian soldier. My unit smashed at the war's start. Soon after, we lost hope of regrouping, driving the foe back. Those who remained wandered north. Others, deserters or merely broken men, joined us. We were a snowball rolling down a slope. By the time we reached Crow's Perch, I commanded a sizable force. Just march into the fortress, make yourselves at home? With Nilfgaard advancing, the local lord had fled, abandoned the Perch. Once this war's over and Nilfgaard's victorious, the Black Ones will grant me a title. All talk of a self-proclaimed baron will cease. Can't help wondering why you made a deal with the Nilfgaardians. What could I do? Cast myself at them and die a hero? Fuck a hero's death. Fuck death. Rather live as a traitor. Ere long, none will remember it. Temeria is no more. There's naught left to betray. The local Nilfgaardian garrison doesn't look that strong. What of it? Even were I to attack, cut them down to a man, others will come soon. Black Ones will flood this land, take control before long. Sure as we've all got arseholes, they will. Hát jó, akkor viszlát. So long. Na. Ja, itt van. De még... Nem nagyon jártam ott se semminek a közelébe. Well, bring out the gimp. Hol van itt a kijárat? Fake. Megleltem. Ez is fő küldetés. Ez merre van? Az erdőszín hidegrázós? Ajaj. Jaj! Ki akartam zoomolni. Ez a quest hol? Tényleg itt van a térképen, és nem látom, vagy nem nincs jelezve. Nem tudom, melyiket kéne csinálni. Megcsinálom még a sámánosat szerintem. Ez legalább... Hát nem mondom, hogy közel... Ja. Went to the village for the level. We hit the high rank one. Set out in search of fortune. The bloody baron wait us. Mondjuk Sirivel még nem volt lóverseny, valószínűleg azért nyertem vele olyan nagyon könnyen, mert Siri egy OP-es
Mindenben. Got their asses whipped like you know. You surprised? Jó éjszakát, Martin, köszönjük, hogy itt voltál. Szia, szia! Pedig ez jó muzsika. Na. Hello. I'll be back. Ja, váltok. I'll be back. Hey, de... Give us a rest. I'll be back. Rosszul. Forgattam. Ja. Váltok. Ne! Nem jó! Nem vártam meg. Igen, sorry. Na. Greetings. Just in time. Mert eddig azt hittem mindig, hogy instant, de már múltkor is írt a rép, hogy nem vártam meg az órát. Behold the one who will protect us. You needn't fear. Soon shall we summon the wandering souls. Beyond all help some will be. From these you must protect us. Evil creatures keep at bay. Keep at bay till the ritual's done. Hát jó. Begin. Keep us from harm, and let them not disturb the circle. Hát rajta leszek. What is this life? Well, you know. Fleeting torment, there we go. What comes next once life subsides? Man his own fate decides. Soon will rise thy dead, thy buried. Each will say by what they're harried. Will ye grant these souls reprieve? The storm, Prepare to end their grief. Let's begin Forefathers' Eve. Ye who wander on the gale, ever caught in this world's thrall. See this sign, simple pale. Ye we summon, ye we call. Ye we summon. Ezt a büdös banyát kéne, mert a banya rohadt irritáló. Ez igen. Mi, de ennyi? Hark! A sound I hear. 'Tis right. A spirit breaks the still of night. Burn the incense ever higher. Spirit, join us round the fire. Spirit, speak. This time is yours. Tell us of your ghostly woes. Most Kaja pont beállt a ló az útba. Who are you? He knows. Should I drive him away? Nay. I've come for you, Patricide. Jajjaj.
Begone, foul force! I cast upon you the light of the eternal fire! Abomination! Stop this at once! The errant souls! We must help them! Silence! I'll not tolerate necromancy. Help me! Oh! Ugyanis úgy döntenék, hogy megvédem Sámán bácsit, ő még jókat tudna, vagy sokat tudna segíteni, nem? These folk disturb the dead. We cannot allow it. We will not. You don't know a thing about their customs. Take him and disperse the others. Good folk, leave not these grounds. Ye cannot break the circle. Na, segítenek a paraszt. Vagyis a sámán segít, bocsánat. Woe away. Blood has stained the hallowed ground. Ajjajjajjaj. Yet we cannot stop what has begun. The bloodshed didn't do any harm. Tainted lies the circle now. They who thirst for the gore of men shall come. God's willing, they will be few, and the Pella shall finish the rite. Ez csodálatosan hangzik. If you want to continue, I'm ready. Good folk, we must the eve complete. Prepare yourselves. Ye we summon, ye we call. Enter souls, we'll judge ye all. All is quiet, all is Something whispers, something peeps. Someone near our fire creeps. all is quiet, all is in the darkness gloom. Wraiths! This sacred ground is with blood stained. We cannot the ritual complete. People, save yourselves. If your lives you value, run. Alas, all is lost. Gotta be a peasant who told the witch hunters about the ritual. That spirit they drove away. Your father's ghost, right? Threatened to come back. Likely to keep his word. Old man Ambrose, the Pella fears not. That wraith called you a patricide. He get it right? Aye. If I'm gonna help you, I gotta know everything. Why'd you kill your father? The Pella does not wish to speak of this. Aj. You can't hope to manage this alone. You're afraid, that's clear. Wraith will hold sway over you. Listen, I'll send him off. I've got to. But I need to know where he's buried. Corpse probably hasn't turned to dust yet. That's his bond to the world of the living. Ambrose lies in the swamp. Fine. I'll find his body, see what I can do. Remek. Nem, kicsit nem tak ez, hogy a mocsárban. Már ezt lootoltam, azt tudom, de nem lehet még egyszer. Hát jó. Mennyi loot. Nem termett vissza a loot. Nagyon szomorú. Köszi. Igen.
shit. Szerintem oda fogok hajózni. Come on, Roach. Az úgy a legegyszerűbb. Így egy kicsit törött ez a hajó. Azt hittem, hogy el se indul. Tudom, hogy van teleport, csak oda nincs teleportom pont, azért akarok hajózni. Mert arrafele... Jaj. Arrafele pont nem voltam. Ja, hogy a hajóval? De ott nem voltam még. Meglátsz? Jó, az így. Holdfényes estén nincs is jobb, mint egy kis csónakázás. Nem baj, nem baj. De rögzíteni kéne ezt is a kis agyamban, hogy a hajóval is lehet itt teleportálni innen. Jól van, répa, jól van, mindjárt költöm őket. Milyen fa van ott a hegy tetején, te jó ég? Ja? Azt hittem, ilyen korhadt, pusztult fa, de akkor nem. Ez egy kis kincsecskét jelzett? Mindegy. Úgy érzem, sose érek oda. Jaj. Jó éjszakát, Kondi, köszönjük, hogy itt voltál. Az a baj, mondom, hogy én nem nagyon hajóztam még, ezért nincsenek ilyen kikötőim. Jaj! Majdnem, majdnem. Rossz vége lett. Amúgy nyilván valami retkes szar helyen kötöttem ki. Sziasztok!
pusztult a... Akkor jó. Jaj. Drowners are coming out of there. Best blow it up. Nyilván még jött egy. Biztos, amit tuti. Ez ami erősebbnek tűnik. Ja, ez ilyen tarajos. Lootot se dobott. De csöves. Na, nem baj. Ja, voltak egy páran. Itt is vannak egy páran. Látok, bűzdémon ellen mi jó? Semmi nekropágolaj, de... Ezt tudok csinálni. Hogy csaltak még ilyen hamar? Mindegy. Nem bánom. Kis fenés nem ártana? Aztán van izé. Ezt hogy kell? Egy. Kikalapáltam. És már jobb répa? Na, hova temetted a fatert sámán? Hoppá, bocsánat. Master, you'll stay clear of that fog if you value your life. Hello? Careful, sir. A monster prowls the bog. Enter the mist and you'll never see home again. This monster, tell me more. Only seen it once myself, and that from afar and past dusk. Thought it were a man at first. Then it turned, and I saw eyes burning like coals and a jaw full of fangs, one next to the other. Humanoid? Nocturnal? First attack. Remember when it happened? A week passed, near about. It was then Boren vanished. Merrick and Tomil went looking for him, didn't come back either, them two. I were afeard. Now none dare venture into the bog. Camp stands deserted, and the peat there, Master, it's the best sort. Black as pitch and oily. Good for fuel and... Fascinating, but staying with the topic at hand. I can help. For a fee. Course! Why, even an ox don't pull a plough for free.
Afraid I'll need more than an ox needs. How much are you willing to pay exactly? Oh, Master, you value your services dear. But so be it. I'll agree to that. Ez olcsó. All right, time I got to work. Where'll I find this monster? Start south of here, but beware. Bad, poxy air hangs o'er the marsh. Stings your eyes, claws ez nem hangzik jól, ez a quest nagyon. So hard you could choke. Tudik katasztrófa vicsen. Jó, még azért keresem a fatert. Itt vannak valahol méhek? Zümmögött valami. Ó. Oh. Akkor... de... Swamps kept Ambrose's body in good shape. Even where the Peller smashed his head in. Azt hittem eltemette. I'll get the Spectre to leave. Ezek ilyen döglégy hangú? Na mindegy. Ja, égesd el, bocsánat. Leave the world of the living. Never return again. Jó. Hanyas küldi ez a... ez Witcher küldetés. De SK 12-es. Nem tudom, ez sok, nem? Csak arra vagyok kíváncsi, hogy hol van. Nem sok. Csak azért, mert a vérfarkas is nem tudom, csak 1-2 szinttel volt nálam nagyobb, és úgy szétalázott első körben, hogy csak néztem. Let's go. Durván néz ki ez a hegy ezzel a fával, amúgy tetszik. Ha jók a cuccaim, hát nem tudom mennyire jók a cuccaim egyébként. Ez ellen a köd ellen nincs valami poti vagy főzet? Na. Na gyere már közelebb! Mekkorát kaptam? De ezt miért nem dobott lootot a mocsok? Something here. Where's that artifact Kira gave me? Én lootolni akartam, hé! Lootold már ki. Jaj. Tracks masked with magic. This is getting interesting. Different claw marks. Guess a few individuals feed here. Ez csodásan hangzik. Gyere, gyere, köszönjük. Ha még menekül elő ember síra. Játékos skijjeim, na jó van, akkor búcsút intetünk a questre.
didn't even have time to pull out his weapon. Monster must have been concealed. Surprised him. Just a beast. Köszi a rédet. Hello, hello. Behind an illusion. Sziasztok. Követem az illúziókat. Húha. There's something here. Need to use the eye. Na várjatok, mentek egyet, meg meditálok. Apa. De ez teli lesz ilyen gázokkal, az mondjuk nem lesz jó. Mik? Na, az csodás. Nekropágolaj, volt. Na, hagyja békén. De, hallod? Néha kiégek ettől. Válaszd már ki. Nem is akartam meditálni hova. Ó, hogy... Négyes, értitek? Az... Ez erős. Bastards are strong. Must be the fog. Itt még volt? De csak egyet öltem meg, nem? Ja. Rohadtul. Mindegy, meditálok akkor egyet már. Ha ilyen béna vagyok. Jaj, most lejött rólam az olaj. Ajajaj. Szisza juice felszedném, mert hát... de ronda vagy, jó. Srácok, ez nagyon szomorú lesz. Mekkorát sebez? Jézusom! De halljátok!
Ez esélytelen. De nem jó az a... De miért? Az is tölt HP-t, nem? Sor nem tölt HP-t. Jó, hát répa, most aki kétszer kijátszotta, meg hardcore-on is kijátszotta, most annak biztos nem nehéz. De nincs kedvem kitapasztalni a támadásait, nem akarom. Hát jó, de elsőre most milyen taktikát alakítsak ki az első fightnál? Azt sem tudom, hogy mit csinál. Most meg ez ellen mi a jó egyáltalán? Mert oké, hogy a ködlények ellen ez a szarjon. Jaj. Azt a roha. Lekarmol egy pillanat alatt. De még ha védekezek is, mocskos nagyot sebez rám. Jó, nyilván. Csak olyan nehéz rollolnom. Nekem rohadtul nehezemre esik. Várjátok? Ez ellen jó egyébként ez a nekrofágola? Ó, hogy rohadjál meg. Köcsög! Berugok itt a sört. Várjátok, bekenem a kis kardomat. Na. Ez egy büdös sunyi köcsög! How long you gonna make me wait?
nem hiszem el. Van nekem villámfőzetem? Van. Várjatok. És 2 potit tudok egyszerre inni? Ja, várjatok, még van valami képességpontom is. Olyan alap, hát jó. Show me what you got. Ja, várjatok. De mindjárt megpusztul. Lehet rajtam egyszerre? Ja, lehet. Aj, de idegesítő. Ignis fatus! Na! De, most félre nyomtam? Aj, hogy mindig... Nem tudom, hogy az amúgy használ ellene. Aj, nem tudok kitérni elől, amikor így előjön. Borzasztó. És nem tudom, miért nem tűnt el. Jaj, mutagén. Na jó, még egyszer próbálom meg, srácok, aztán lépek, mert késő van.
Nem tudom, HP-t vagy támadást kéne berakni. Lehet, hogy HP-t inkább. Ez amúgy még jó, hogy felvittem és nem is raktam be. Na mindegy, jó lesz. Pirosat bal oldalra? Ja, de miért? Értem, hogy piros mutagén, de... Ja, hogy emiatt. Oké. Köszi. Jaj. Haj! Istenem, csak rá akarok menteni. Miért nem? Na, köszönöm. Ezt a kettő? Nem. Ja, bocsánat. Jó. Hát azt hittem, hogy ahelyett a... Jó van. Nem tudom, hogy működik ez. Majd most megtanulom. Jó, köszike. Frogmester. Vagy nem. Nyilván. Hol vagy, köcsög? Pusztulj! Ezt nem hiszem el. Akkorákat csap, hogy beszarás. Ja, nem mindig töltöttem újra mi, de azt hittem, hogy már amikor már nem kell bele sok csapás, akkor így elkapja az embert a dolog, és nem figyel annyira, hogy nem koncentrál. Ja, mert szerintem figyelmetlen leszek, vagy nem tudom. Ott beragadtam, ne is haragudj.
Ha eltalálom, nem fedi fel magát. Ah! Rohagy meg. No! Takarodj! Varaszt! Oh! Usszulj! Na jó, nem sietjük el. Hol vagy? Hol vagy? Végső! Csapás! Rohadjál meg. A szívem. Mit csinált vele? Befejezte? Köszi. Nincs itt sok loot, nem kell lennie itt sok lootnak. Hát döglött ló van. Meg erről jöttem. Na mindegy. Nincs is jelzés a térképen, úgyhogy... Félre nyomtam. Keszek. De mondjuk van még loot, mert... Aj, fehér ez a szal. Az biztos. Órák csak úgy hús. De hol van itt loot? Meg örülök. Ez mind csak kiára. Most remélem, hogy ennyi volt. De most még nincs barlangjelzés, most na mindegy. Keszek, te mit csinál? Na, még leadjuk. Whoa! Any tidings? Monster's dead. Fog's dispersed. Ha! Village folk will be content. Give them cause to celebrate. Well, you've earned your reward. Take it and fare you well. Hang on a minute. This is less than we agreed. Master Witcher, that beast, it kept me from gathering peat. And I'd still my family to feed. But a few crowns left now, and I've yet to buy new tools.
Tudod, mennyit szenvedtem ezzel a fossal? Pay you twice the fee, but in a week's time, once I've made up some of my losses. Na jó, lásd, kivel van dolgod. Itt meg szokott jutalmazni a játék, bízom abban, hogy... Fine, so be it. But you remember that I'll remember. You won't get out of paying this. Thank ye, Witcher. Thank ye kindly, my lord. Melitele bless ye. May ye be fruitful and... Get to work. You've only got a week. Térj vissza egy hét múlva. Hát, majd meglátjuk. A sámán, az hol van? Az is másodlagos, nem? A lápi dolog. Hol a sammer? Ó, azt a rohadt. Itt amúgy miért nincs egy ilyen kis táblácska sem sehol? Jó, nem fedeztem fel. Nyilván azért, de ez most költői kérdés volt, nem kell megválaszolni. Középen. Hát ott. Hát jó, oda elmegyek. Még. Hoppá. Na figyelj már, Keszek, végre egyszer jó helyre jöttél. Várjátok, most hova jelöltem? Hova a rákba jelöltem? Hát ide akartam. Na, csodálatos. Az a boss is? Jaj, de szép! Virágos. Doug went in the kitchen, stole a hunk of meat. Cook gave him a licking. Grabbed him by his feet. Cooked and bled him empty, stripped his skin off clean. Laughed and said, "How tasty, best sausage I have seen." Cook's a stupid killer, shouldn't have ate the pup. Now we'll light a fire, gonna roast him up. 1, 2, 3, the one to fetch the kindlings. Thee! Interesting rhyme. Don't know you. Go away. Ó, de én ezt nem akarom már lefolytatni, ezt a beszélgetést. What are you doing out here alone? We's not alone. We's with Gran. Csak le akartam adni a sámára. We's orphans. All of you? There's a war, so there's orphans. Didn't know that? I'm looking for the witches of Crookback Bog. You looks like a witch yourself. The witches of the bog. We can't go in the bog. Gran don't let us. When my brother Zemek went missing, Gran said it was 'cause he went in the woods and got lost. Gran cried an awful lot after that. He could still come back. A young woman got lost in the swamp. She has ashen hair and a scar on her face. You kids see anyone like that? Ain't no lassies here. What am I? You're no lassie. Lassies got tits. They do.
heard an old man say once, when the army was here. He says, "I them lasses in the woods. They's dazzling the soldiers with their tits. And it's torturing the poor lads." That's what he said. Anyone else here besides you? Meaning who? Someone who might have seen the woman? Jó, ezt a küldit tudom csinálom, meg csak el akarok teleportálni. But there is Johnny. What's this talk? What kind of jabbering is this, eh? No one allowed here. Just kids. De hangos, te jó ég. They're allowed. But who are you, wearing swords like a bandit? Ki az a Jancsi? Jaj. You look after these kids? They're my grandchildren. Gran's good to us. Gonna be soup with scratchings for supper. Kids get lost in the woods. I miss them. Seen them in the woods. No one has. Are you one of the witches of the swamp? I hear Crookback Bog. Witch? Me? Nay, I've no broom nor owl and not one wart on me nose. Got a pretty nose, see? Gyanús ez nekem. Got a lovely beak. Oh, you darling girl. Oh, kids are so sweet. Who's Johnny? Johnny ate a cat. Come the more in some furry shat. Watch your language. They tells tales and tales, naught but tales. Just talking to the kids. Asked them if they'd seen a young woman. I was a lovely young woman. Wore a long, beautiful braid my mummy did up for me. Had dresses with flowers on them. Maybe you've seen her. Young, ashen hair. Your betrothed? Daughter, actually. Daughter? My dear, sweet little daughter. And her sister. Where are they now? Maybe they've come to some harm? A bit of help, please? A young, ashen-haired woman. Just need to know if you've seen her. What are you looking at, children? Wash your hands, we'll go catch crickets. Won't learn anything from you. Aye, 'cause I don't know nothing. That Johnny knows. He knows a lot. When I ask him something, he says, "Wait, I'll scratch my arse and tell you." Fú, ez a gyerek de idegesít. What you saying? To the hut. You'll stand in the corner. I'll make sure you do. You, be gone. Be gone! Fú, kellett nekem ide jönni. Köszi kalácskép. Na, nem akarok beszélni a fiúval, hagyja engem békén. És hol van itt a tábja? Hol a táblarépa? De ez a... nem ez a felső ház. De hogy ez? Ez a kis szar. Jaj, ott van, látom. Oh, végre. Itt van, köszi. Gyorsan leadom ezt a samit. What's your take, Penny? Don't steal our young'uns. Hey-ya! Good girl. Shame she's gone. Blame her. Lost her sister. Minden egyes fűszálban megakad ez a ló. White wolf, wise wolf. No, what is it the wolf needs? Found your father's body. Had to burn it. Good you did.
Return for me ye would have. What's your story? You actually kill your father? 'Twas an evil man. The Peller feared him once, but then grew brave. What his father did to his mother, the Peller could not look upon it. So he split the father's head with an axe, left him in the swamp. But folk knew. Ghost's not likely to come back. Thank you, Witcher. A reward for your aid. And if herbs or remedies you ever need, for near nothing you will have them from me. Na, király. Na. Viszlát.